Sziasztok! Ez egy élőadás, már megint, és ma megmutatom azt, hogy hogyan működnek a hullámgenetikai mátrixok, elmesélem, hogy hogyan kell őket használni, és van egy nagyon jó akció, hogy egyben meg lehet vásárolni féláron. Mondjuk ezen a héten, tehát vasárnapig féláron egyben is megvásárolni a hullámgenetikai mátrixokat, és akkor mindjárt mutatom azt az energetikai demonstrációt, amit otthon ki tudtok próbálni, és elmesélem azt, hogy hogyan működnek a mátrixok. Tehát egy ilyen nehéz téma lehet, de egyszerűen próbálom meg elmesélni. Egy szuperluminális áramlásról van szó, és nem is tudom, hogyan kéne felvezetni a videót, de egyébként mit szóltak ez az új energetikai történethez? Tehát nem is kérdeztem még, hogy amúgy ezzel kapcsolatban mi a véleményetek, és nagyon örülnék, hogyha minél többen szólnátok hozzá ez a videóhoz, mert nagyon kevés a visszajelzés, tehát tök jó, ez egy élő videó, hello, szia, nem AI, csak a cég neve AI, de ez nem AI, és kíváncsi lennék, itthonról készítem a videót, mindjárt lesz egy demonstráció újra, ahol megmutatom azt, hogy hogyan néz ki a lökéshullám, és hogy a mátrixoknak a működése az miből ered, oké? Otthon el fogjátok tudni készíteni ti is akár a saját mátrixotokat, amit nem lehet hallgatni, csak fel lehet használni. Ez a videó ígérete, oké? De, és ott a de, hogy azért óvatosan kell ezt használni, mert hogy minden információt magával visz. Ugye láttátok különböző kísérletekben nálam azt, hogy amikor ezt az energiát létrehozom, akkor vannak ilyen hullámok. Valami, ezt láttátok. Na jó, csak hogy ez mindenen átmegy. Ez azt jelenti, hogy ezek a lökés hullámok, hogy átmennek mindenen, a többi anyagnak is az információját magukkal hordozzák, hiszen ez a kvantumfizikai térben, tehát a kvantumvákuumban történik ténylegesen. Mondhatni, hogy egy másik dimenzióban, teljes mértékben mondhatni egy másik méretdimenzióban, egy másik nézőpontból működik ez az információs átvitel és a lökéshullám is, és hogy itt megvalósul, és fel tudod használni, hát egészségedre, erre mit mondjak? Tök jó dolog? Marha jó dolog. Mi a meglátásotok a témával kapcsolatban? Mert én nagyon megdöbbentem azon, hogy az összefüggések, amelyeket megtaláltam másfél éve, azok igaznak bizonyulnak. És hogyha megnézitek egyébként a leírásokat, hogy ugye én az Avramenko plagot, az Horus személynek neveztem el most, hogy nem tudod, hogy az mi, az lehet, hogy nem tudod, nem tudom, hogy mit tudsz, mit nem tudsz, de azért nézd meg, hogy ez a Horus szeme történet, ez igazából passzol ahhoz, mint amiket megtalálok, és mint amiről beszélek. Tehát visszavezethető több ezer évre ez a történet. Oké, sok ezer évre visszavezethető a történet, és egyértelmű, hogy az egyiptomiak is ezt a rendszert használták, és amúgy még igen, kísérletezünk azzal, hogy hogyan lehet több energiát, vagy több jelenséget, erősebb jelenséget létrehozni, mint mondjuk 4-5 watt. Tehát, hogy még senki ne ijedjen meg, nincs arról szó, hogy lehet, hogy nem ijesztő, mert valaki számára ijesztő, tudjátok, hogy ezzel most akkor mi van. Kísérletezünk vele. Tehát én Sztoika Zsoltot szeretném megemlíteni, megtaláljátok a csatornáját, vagy a csoportját a Facebookon, beírjátok, hogy Radiant Energy, Sztoika Zsolt, megtaláljátok, nagyon sok, nagyon jó kísérletet végez az úriember, és nagyon lelkes. Na most ő, ha jól tudom, ilyen 60 év körüli úrról van szó, nagyon sokat szoktam vele beszélni, elmeséljük egymásnak az ötleteket, ki is próbáljuk, tehát nem csak az van, hogy agyalgatunk, hanem meg is csináljuk, aztán látjuk, hogy van eredménye, vagy nincs. És erre szeretnék titeket is bátorítani, hogy nyugodtan tessék csak összerakni ezeket a rendszereket, mert önmagában ilyen pici energiaszinttel ezek nem veszélyes dolgok. Sokkal veszélyesebb, ami a 220-as, 240-es hálózatban van, és egy érdekes meglátást szeretnék elmondani, még miatt a kísérleteket elkezdem, jó? Az első meglátásom az, hogy a mágnesesség sem más, mint ez az energia loopban zárva. Itt a kezemben egy öngyújtó. Mágnest éppen nem találtam. És képzeld el, hogy ez egy mágnes. A körülötte lévő erővonalak így néznek ki, igaz? Így körbe mennek. Így is, meg a másik oldalt is, térben. Na most akkor. A mágneseket hogyan készítik? Lehet, hogy nem tudjátok, de érdekes nagyon a dolog. Szintén utána lehet nézni, kérlek titeket, hogy ha itt titeket ez a téma érdekel, nézzetek is utána, hogy a mágnesekkel kapcsolatban nem kamu a videó, ez csak elmélet, ami a gyakorlatban megfigyelhető. Ez egy olyan elmélet, ami ténylegesen a gyakorlatban megfigyelhető. Tehát a mágnesekről volt szó, ugye. Hogyan készítik a mágneseket? Olyan anyagból készülnek,
ami nem mágnesezhető alapvetően. Tehát azoknak van valami bomlási ciklusa, igaz? Tehát valamennyi idő alatt lebomlanak ezek az anyagok, amelyekből a mágnesek készülnek. Ebben meg tudunk egyezni szintén. Ebben nincsen semmi olyan, ami azt mondtam volna, hogy úristen. Na de, hogyan készülnek ezek a mágnesek? Úgy, hogy elektromos térbe helyezik, elektrostatikus térbe helyezik ezeket az anyagokat, magasabb nyomáson, és létrejön a mágnesesség, igaz? Tehát így készülnek a mágnesek. A neodémium mágnesek is így készülnek, meg a táblamágnesek, meg nagyjából az összes mágnes relatíve így készül. A kisebb, gyengébb mágnesek meg egy másik elvvel, de az erősebb mágnesek azok így készülnek. Jó, tehát tudtad követni, érted? Tehát, hogy van valamilyen anyag, elektromos tér, nyomás, készen van a mágnes, van egy kis gond, amit kérlek titeket, hogy ellenőrizzetek. Tehát én azt hittem, hogy az elvem, tudod, a hibát mindig keresem benne. Keresem benne, hogy hát, ha nincs igazam. Hát, ha valamit benéztem. És következő a sztori. Amikor már készen van a mágnes, akkor tudod, hogy mennyi a felezési ideje? Már úgy értem, hogy mennyi idő alatt bomlik le egy mágnes. Sokkal lassabban, mint előtte volt. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy ténylegesen időben zárás történik, egy időloop jön létre. Egy önmagába zárt energiahurok jön létre, ami az idő önmaga. Tehát ezek a lökés hullámok ténylegesen az időforrásokhoz tartoznak, ahogy ezt Kisfaludi Gyuri bácsi és Kisfaludi György is mondja. Hát egy jó pár évtizede. De nem most találta ki a dolgot. És mi ezekkel kapcsolatban csak annyit vettünk észre konkrétabban én, hogy ezek lökés hullámok, tehát hogy ténylegesen térben, téridőben terjedő lökés hullámokról van szó. Ez így ennyi. Na de. Mivel ez nem csak előre tud haladni, hanem tud visszafelé is haladni, hát hogyha visszaverődik, az nem simán szimpla hullám visszaverődés, hanem fordítva működik utána benne az idő. Az idő benne utána visszafelé halad. Mert az időloop, tehát a mágnesekben a loop létrejön, a loop tartja meg azt az állapotot, hogy sokáig megmaradjon. Tehát időloop. Az az energia gyűrű, amit mondjuk a ferrocell alatt látsz. A ferrocell alá raksz egy mágnes darabot. Látod, hogy a mágneses erőtér hogy néz ki? Tehát magyarul a mágneses erőtér az nem más, mint időhurok. És akkor felteszed a kérdést, hogy de akkor miért toszít, meg miért vonz? Miért csinál ez ilyet? A rend miatt. Rend. Ez nagyon egyszerű dolog ám. Sokkal egyszerűbb, mint gondolnád. Semmi bonyolult dolgot nem kell beleképzelni. Nincsen benne semmi bonyolult dolog. A rend az geometriát jelent. Minden geometria alakzat rend. Hiszen mi a rendetlen? Tehát, hogyha mondjuk lerajzolsz egy pacát, akkor hát az nem annyira geometria alakzat, bár valamilyen szempontból lehet, hogy az. De hogyha lerajzolsz egy háromszöget már, hogy az a legegyszerűbb geometria alakzat 3 pont. Vagy lerajzolsz egy konkáv vagy konvex szöget, tehát ami befelé, mindegy, ez már matematika volt, bocsánat, elnézést, egyszerűbben lerajzolsz egy 4 szöget, lerajzolsz egy 5 szöget, 6 szöget, és a rendezettséget meddig tudod növelni? Egy 2 dimenziós ábra esetén. Egészen a körig. Aztán a térben ez hogy néz ki? A térben például oktaéder. És akkor utána ezt tovább lehet bonyolítani, még a gömböt el nem éred. A gömb a legtökéletesebb matematika alakzat 3 dimenzióban. Tehát magyarul a rendezettség mértékét lehet növelni, és a rendezettség mértékét lehet csökkenteni is. Viszont ez az energia, amikor már valamiről visszaverődik, lehet hívni időenergiának nyugodtan, mert ténylegesen erről van szó. Tehát amikor az energia visszaverődik, akkor már egy rendezett geometria alakzatról verődik vissza, igaz? Nem rendezetlenről. Tehát rendezetlen geometria alakzat nem létezik tulajdonképpen. Mindig rendezett, amiről visszaverődik. És képzeld el, egy nagyon érdekes dolog történik még ezen kívül, koherenciát mutat. Azaz, ha egy rendezett dologról visszaverődik, akkor időben visszafelé halad, és összetartó hatást, rendezettséget, koherenciát mutat. Sőt, ha többször verődik vissza, akkor a koherencia nő. A rendezettség nő a rendszerben. Például fénycsőnél, amit láttatok, lökés hullám végigmegy a fénycsőben, igaz? Visszaverődik, és ahogy cikázik, de ezt még nem látod, mert nincsen belőle látható fény, és amikor már a koherencia, tehát igazából
Mi az a koherencia? Mi az a rendezettség? Hát csak információ. Az kimondottan csak információ, a rendezettség. A rendezettség az egy absztrakt, elvont fogalom, mert azt mi emberként értjük, mi az, hogy rend. De amikor látsz egy geometriát, akkor egyértelműen látod, hogy ez egy geometriai alakzat. Hát térbeli, vagy sík, vagy teljesen tök mindegy. Az már rendet mutat. Na szóval, amikor koherencia állapotát eléri, a magas koherenciát, akkor fénnyé alakul. Mert hogyha a koherenciát növeled, tehát az összetartást növeled, mondjuk energia szempontból, akkor a fény a legmagasabb koherens állapot. Annál magasabb koherens állapot lehet, hogy van, csak nem látjuk és nem érzékeljük. Fizikai esetben, fizikai tárgyaknál mi a legkoherensebb alakzat? Vagy mi a legkoherensebb dolog fizikai anyagoknál? A kristály, a kristályosodás. Mert az egyszerre mutat geometriai mintát is, meg fizikai összetartást is. Tehát tulajdonképpen ez az erő, ez az időenergia, ez nem más, mint a gyenge és az erős kölcsönhatásnak a magyarázata a többek között az atomi szinteken, igaz? Mert ott is van egy olyan, ami összetartja az anyagokat, összetartja a kis részecskéket, és azt mondták, hogy ezek a gluonok. Nincs ilyen részecske, hogy gluon, csak azt mondták, hogy van ez a ragasztó részecske. Tulajdonképpen a rendezettség tartja össze, érted? Tehát, hogy hogyha volt bármi hiba ebben a logikai levezetésben, bármi, írjátok le oldalt nyugodtan, tessék csak, lehet nyugodtan kérdezni, beleszólni, gondolkodni rajta, ezt csináljuk. Srácok, ezt csináljuk, és megvan az, hogy a hullámgenetikai mátrixok miért működnek. Na te jó ég, de szép neved van. World 3D 1T, ha jól olvasom. Szia, hello! Nyugodtan tessék csak szólni a témával kapcsolatban. Tehát akkor most megmutatom a kísérletet, hogy néz ki, és azt elmagyarázom, hogy a hullámgenetikai mátrixok hogyan működnek, és hogyan kell őket használni. És hogy egy 50%-os akció van vasárnapig, X50-es kuponkóddal lehet használni, egyben érdemes megvásárolni ezeket. Azért, mert hogyha van valami olyan vállalkozásod, akkor ezeket nem kell egyenként megvásárolgatni, és hogyha van Európai Uniós adószámod, akkor még áfamentesen is meg tudod vásárolni tőlünk. Egy-két napot lehet, hogy kell várni a válaszra, mert rengeteg dolgom van. Tehát volt, aki szombaton vásárolt, vagy vasárnap, és már közben kétszer felhívott, 3 e-mailt írt, hogy hol van a cucc. Elnézést. Van dolgom, van ez így. Na menjünk át a másik helyiségbe, és akkor mutatom, hogy mi a helyzet. Ezt a kísérletet otthon nyugodtan, bátran ki lehet próbálni, nincsen benne semmilyen veszély. Annyi csak, hogy a környéken mondjuk az elektronikai eszközök furcsán viselkedhetnek, mert ezek a lökéshullámok, hát ugye a kvantumfizikai térből adódnak, ami azt is jelenti, hogy hát kvantumfizikai hatások jelennek meg nagyban. Itt a xenoncső, most akkor megint úgy próbálom ezt összehozni, hogy lássatok az egészből valamit, jó? Ami úgy fog kinézni, na hol rakjam, hogy lerakom egyszer a laptopot, bocsi, mindjárt jövök vissza, csak fel kell raknom a széket Csinálok állványt. Jaj, kamera állványt. Úgy, mert telefonon nem akartam elkészíteni a live-ot, a nagy gyöngébb a minősége. Úgyhogy gondoltam, jó lesz a MacBook Pro. Még csak HD-ról van szó. Na szóval látjátok a xenoncsövet. És akkor erre van tekerve egy darab kábel. Na most a xenoncső fénycső végére pedig csak ide van csiptetve a tekerőcsip, ez oké? Okay? Ezt csak ide rakom, másik vége a vízbe van. Raktam még rá egy másik kis vezetéket is, egy ilyen lámpára, olyan kis ledes élőre. Lágnak a szépségei. Jó. Ezzel fogom elmesélni, ezzel fogom megmutatni, hogy működnek a hullámgenetikai mátrixok. Hogyha követted a videó elejét, és értetted, hogy miről van szó, akkor meg fogod érteni, hogyan működnek a hullámgenetikai mátrixok mindent egy fél pillanat múlva. Hozzáérek az egyik részével, hát most ez fog működni, nem majd kiderül. Hopp! Atya úristen! Majdnem eltörtem. Ezt inkább jobb lenne máshol tenni. Ez most nem kell pillanatnyilag. Na hát, nagyon stabilan sikerült tenni. Szóval csak bedugtam a kábel, másik kábel bedugom a vízbe, bekapcsolom a csövet. Ez világít, ezt már megszoktuk. Egyébként fölöttem egy 100 wattos LED
mennyezeti lámpa világ, ez tényleg 100 wattos, ledes. Tehát, hogy az ott gyöngének tűnik, nem feltétlenül annyira gyönge. Látod? A kávéfőző aktív lett. Nem nyomtam meg, nem értem hozzá. Zölden világít, erről beszéltem. Egyszer. Hát azok lökés hullámok bemennek a vízbe, és ott is kvantumfizikai infókat szétküldik. Hát ilyen hullámteret küldenek csak szét. Most ha otthon akarsz valami homeopátiás megoldást készíteni, tessék vigyázni. Mert a helyzet az, hogy ez így nagyon szépen működik, csak hogy amikor a hullámok itt elkezdenek mászkálni, és kvantumfizikai térről van szó első körben, ha még nem az időenergiába ugrunk bele, hogy az hogyan működik, akkor azt jelenti, hogy a fémnek az információja és a benne lévő csőben lévő gáz információja is végigmegy. És visszaverődik, oda-vissza cikázik, belekerül a vízbe és kisugárzódik. Tehát én most kapok féminformációt is szépen, meg gázinformációt, meg üveginformációt, meg vízinformációt, meg műanyag információt, meg minden ilyesmit. Úgyhogy önmagában az nagyon rossz ötlet, hogy arra rakjál még rá valami gyógynövényes, mit tudom én mit, és hogy majd azt ki fogja sugározni, mert egyébként ki fogja sugározni. Abban igazad van. Jól fog működni. Csak hogy a többi más információt is megkapja a szervezet. Itt a bökkenő. És most, ahogy én itt állok, annyi történik csak, hogy ezek a hullámok átmennek rajtam is, ugyanis a kvantumtérben szuperluminális áramlások vannak, ami azt jelenti, hogy nem igazán nincs nagyon gátló közeg. Csak egy eloszlása van neki, de gátló közeg nincs, tehát relatíve korlátlanul oszlik el benne a hullám, meg az információ térben. Úgyhogy ez önmagában a homeopátiás módszerekre nem a legjobb, de nem veszélyes. Tudod, mi a veszélyes? Az elektromágnesesség. Hajnal 4-ig fenn voltam, és beszélgettem Sztojka Zsolttal. Ő is ezeket a kísérleteket megismételte. És a helyzet az, hogy a mágnesesség körül lévő, hát a mágnesességnek ugye a lúpja, az tényleg egy időhurok. Az az. És akkor még ugye a mágnes anyagának az információ is benne van egy időlúpba. Ennyi történik benne. De hogyha kérdés közben felmerül, tessék, írjátok le. Légy szíves. A mágnesesség esetén ezek a hurkok, ezek jobb és bal torziósra oszlanak, tehát önmagában belül az energia, az jobbra forog, vagy balra forog. Ez a realitásunk itt anyagi szempontból balos. Nekünk nem jó, mert lebomlik. Tehát ez a balra forgó dolog, az egy gyorsított időlúp, az egy gyorsított időlefolyást jelent. A jobbos pedig egy visszaállító időlefolyást jelent. És összetartó időlefolyást jelent, hogyha valami jobbra forog. Itt ez balra forog. Ez balos, ami ott lemegy, de amikor már visszaverődik a vízbe, és visszafelé halad, az onnantól lesz jobbos. Tehát, hogyha magyarul megfogom, és rajtam lehalad, áthalad, és belőlem visszaverődik, a visszaverődés pillanatában már egy jobbos tér jön létre, tehát a biológiai információk szempontjából jó lenne, csak hogy még mindig benne vannak azok az információk, ami csőre jellemző. Na most akkor ez ellen mit lehet tenni? Hát, hogyha ilyen biológiai információ szempontból érdekel a dolog, azt lehet tenni, hogy fogsz egy anyagmintát. És mondjuk olyan anyagba helyezed bele, DNS kivonattal együtt, vagy inkább DNS kivonatot készítesz csak el, ne anyagmintát, mert ugye ha mondjuk anyagmintát készítesz el, mint almalevet, vagy nem tudom mit, abban benne lehet még más sav is, meg egyéb más dolog, ami nem jó az emberi szervezet számára feltétlenül. Eddig megvan, igaz? Van egy kis küvettád. Abba rakod bele kvarc küvettába, mert a kvarcnak nagyon jó a piezoelektromos hatása, tehát jól tud oszcillálni. Kvantumtérben is. Na most, hogy ez megvan, benne van a DNS kivonatod, akkor egy olyan energiaforrás kell keresned, hogy a lökéshullámokat létrehozd, hogy független legyen attól, ami létrehozza, a kibocsátótól független legyen, tehát ne legyen benne mindenféle anyagminta információ, az neked nem lesz jó. Tisztán csak energialökéshullámot hozzá létre. Ezt hogyan tudod megtenni? Hova tettem? Nem akarom most előtúrni. Gázlézerrel.
Méghozzá nem is akármilyen gázlézerrel, mert hogy van egy csöved, fémcső, belül tükrös. Van benne egy spirál, mondjuk így egyszerűen, egy villanócső spirál van benne. Hát ilyen, mint itt, csak éppen spirálban van meghajtva. És középre fókuszálja az energiát. Az egyik oldal áteresztő, a másik nem az. És ott középen létrejön az az energia lökés hullám, ami már tiszta. És egyből kihalad a dologból, úgy hívják, hogy lézer. Ez a gázlézer. De, és ott a de, hogy erre bármilyen gázlézer nem alkalmas. Nem. Mert ezek a lökés hullámok, ott látod a xenoncsőben, ezek nem csak úgy vannak létrehozva, hogy ilyen lusta lökés hullám, hogy elindul, aztán lesz valami, jó lesz az úgy. Nem. Ezek nagyon gyors lökés hullámok kell legyenek, tehát magas energiaszinttel, egy kis tüskék, azért, hogy a kvantumteret kicsit, hát hogy mondjam, aktivitásra bírt. Tehát nagyon gyors lefutás kell. Tüskék kellenek, kis impulzusok. És úgy néznek ki egy impulzus, hogyha néznéd 2 dimenzióban oszcilloszkópon, vagy egy impulzusod, és akkor vagy egy lefolyás, hogy megint egy impulzus. Ting! És erre a femtoszekundum lézerek jók. Tehát ami iszonyat gyors impulzusokat ad ki. Ezek rendkívül drága lézerek Európában, Oroszországban lényegesen olcsóbb, de nincsen belőle sok fajta. Gurdjieff ezért készítette el a hullámgenetikai lézert, ugyanis hogyha ezek a nagyon pici kis lökés hullámok átmennek az anyagmintán, ami tiszta energia, akkor önmagában már az anyagminta az visszaveri szépen ezeket a hullámokat, szétszórja, igaz? Ilyen egyszerű. És utána fel lehet fogni különböző eszközökkel, most, hogy rád hasson újra a hullámgenetikai mátrix. Az kell, hogy fordítva legyen letárolva, invertálva, mint hogy rögzítve lett, hiszen benned vissza fog verődni. Tehát amikor te hangként hallgatod a hullámgenetikai mátrixokat, ami az anyagmintából lett létrehozva, akkor benned visszaverődés jön létre, aminek regeneráló hatása van, igaz, hiszen koherenciát mutat, hiszen egy geometria alakzatról konkrétan rólad verődött vissza. És benned van. Benned verődik, oszcillál. Ez a hang. Ami koherenciát mutat, olyan koherenciát, amiből létre lett hozva. Ez eddig így megvan. Így hajtja végre a regeneráló hatást. Egész konkrétan. Meddig kell hallgatni? Hát változó. 30 perc naponta, 15 perc naponta, és tulajdonképpen mindegy, hogy melyik részét hallgatod. Ez a nagyon érdekes. Mert időben, ha gondolkodsz, hogy mi volt régen, mi lesz majd, mi van most, akkor látod, hogy van egy múlt, jelen, jövő állapot. Ezek mind a téridőben le vannak tárolva, tehát egyszerűen fogalmazva a lökés hullám visszanyúl az időben, és azt az állapotot tükrözi vissza, amiből készült az a hangminta. Tehát tulajdonképpen holografikus jellegű, hogyha jól belegondolsz. Tehát ez olyan, mint hogyha az információk a téridőben mindenhol holografikusan lennének letárolva, tehát bármelyik szeletkét kivágod, visszaadja az eredeti mintát. Kisföldi Györgynek az elmondásai alapján ez nagyon jól látható, amikor készítenek egy filmet. Tudjátok, sima hagyományos fényképezőgéppel. És amikor rögzítve van a film, akkor az 2 dimenziós, hiszen látod, hogy a kép az 2 dimenziósnak tűnik. Csak hogyha lézerrel megvilágítod a negatívat, tehát egy optikai padra helyezed, és olyan beállításokat alkalmazol, mint a holográfiában szokás, tehát van egy sugarad, meg egy referencia sugarad, akkor a negatívból, a film negatívból 3-dimenziós kép állítható elő. Mert a természet ilyen. A természet nem 2-dimenziós, sose volt az. A természet sokdimenziós. És a lehető legtöbb állapotot önmagában már a film is tárolja. A 3-dimenziós rendszerek, tehát a 3-dimenziós film, amikor létre van hozva, tehát ki akarod nyomtatni, akkor ott igazából nem pontokat nyomtatsz ki, hanem interferencia csíkokat, interferencia képet hozol csak létre. Csak úgy érdekességnek mondom. Interferencia képet. A mátrixok is interferencia képek. Tulajdonképpen inverz interferencia képek a hullámgenetikai mátrixok. Hát marha
béna hangja van, tehát nem kellemes hallgatni. Egy hullámgenetikai mátrixot elindítasz, olyan a hangja, mint a két rádiócsatorna közé tekernéd be hangolnád be a rádiót, analóg rádiót, és ilyen sistergő, prüttyögő, sistergő hangja van. Hát mert invertált hang, ami biológiai mintából ered. Az ilyen, de nagyon tisztán, borzasztó tisztán van létrehozva. És ezért nem mindegy, hogy most én nem akarom őket bántani, de hogy te most Rife frekvenciákat hallgatsz, vagy szívkoherencia frekvenciákat, mert annyi volt, mert csak eddig sajnos nagyon sok embernek, hogy vannak frekvenciák, amelyek jók, mert mi is frekvenciákból vagyunk, de akkor most már megértetted a videó eleje óta, hogy ennyire nem egyszerű a sztori. Ennyire egyáltalán nem egyszerű a sztori. Ennél még bonyolultabb a sztori. A videó vége felé most beugrok kicsit oda, hogy beszélgessek a kvantumvákumról egy pillanatra. Az hogyan néz ki, mert itt előadtam azt, hogy kvantumfizika és a kvantumvákumban valósul meg. Majdnem. Mert a kvantumvákum önmagában sok kérdésre nem ad választ. Például az energia szintjére, hogy mi a túlótól hullámzik és mozog. A kvantumvákum, mitől dinamikus? Miért lehet azt mondani, hogy minden egyes kvantum folyamatnak, minden egyes kis hullámocskának van saját ideje? Ha nincs saját ideje? Ezt nem vették figyelembe eddig. 120 éves a kvantumfizikai modell. És augusztus 20-án hagyj jelentsen be ünnepélyesen, hogy nem volt helyes az elképzelés. Mert az időt nem rakták bele a faktorokba. Azt, hogy minden hullámnak van külön ideje. Kvantumidőt nem fogalmaztak meg. Egy ilyen hibát elkövettek. És itt vannak a problémák. Tehát innen valahonnan ered a probléma, hogy nem tudta azt elképzelni, hogy a dinamizmus mi okozza. Hát a változás. Hát amikor kiadok egy impulzust, egy jelet, ott az egyenes vonal, tehát hogy értsd, egyenáram. Amikor van két pólusod, és akkor megy folyamatosan az áram. Akármi is, az megy benne, igaz? Mi a különbség a váltóáram és az egyenáram között? Vagy a négyszögjel, egyszerűbbet mondjak, a négyszögjel és az egyenáram között mi a különbség? Egyetlen egy dolog. Az idő. Az időn kívül semmilyen más különbség nincs benne. Tehát, hogy szaggatom. Ennyit csinálok. Az, hogy szaggatom, az önmagában már időt jelent. Nem energiát jelent, csak időt jelent. Ezen az elven indultak el az oroszok is 80 éve a kutatásokban, és nagyon sajnálom, de tényleg az egyetemek erről Magyarországon nincsen szó, hogy a torziós modell létezne. Nem az, hogy hogyan működik, csak hogy létezne. És az nagy baj, mert a kvantumfizikát önmagában így már jobban lehet magyarázni. Nézzük a vízelemet, Kisföldi György vízeleme. A kvantumvákumban megvalósul egy gyűrűszerkezet. Mint egy fánk. Ennek a felszíne több rétegű, nem csak egy, több rétegű, és az időnek az áramlása az, ami az egészet fenntartja. Tehát ténylegesen úgy néz ki a dolog, hogy alulról a gyűrű, alulról befelé, bentről kifelé, lentről fölfelé áramlik, így áramlik a gyűrű. Ha szemből nézzük és leszeleteljük. De a felszínén még van egy félfordulatos elcsavarás. Ebben a realitásban bal. Hogyha regeneratív dolgot szeretné, akkor jobb. Amikor visszaverődik az energia, az jobb. Oldali. Tehát ez a két spinállapot van csak. Balos vagy jobbos. Ez okozza a részecskéknek a spinállapotait is. Mert csak ez a jelenség van, ami hát nagyon komplexen összeáll, és akkor lesz belőle atomka, meg lesz belőle majdnem valami. Csak ez még kell sok minden. Tehát azért tisztázzuk, hogy az áramláshoz két közegre van szükség legalább. Tehát mondom, hogy áramlik így, oké. De két közeg kell, két eltérő, merőben eltérő közeg kell hozzá az áramláshoz. Az áramlás önmagában nem valósul csak úgy meg a semmiben. Tehát ez azt jelenti, hogy a gyűrűn föntről lefelé át kell valami áramoljon. Ez az időnek az energiája. Kozirev úgy fogalmazta meg,
hogy két különböző eltérő szerkezet megy át egymáson. Egy anyagi jellegű szerkezet, ezek az időtoroidok, ami attól anyagi csak, hogy egy időhurkot képez. Hát, hogyha észrevetted, akkor csak annyit csinál, hogy ez így áramlik, igaz? Meg egy fél spinnel van csavarodva. Ennyit csinál csak. De ez időhurok. Ez azt jelenti, hogy a végtelenségig ott van. A végtelenségből a végtelenségig. Nincs eleje, nincsen vége. Sose volt eleje, sose volt vége. Nem lesz vége, nincs. Mert magában az időnek nincsen vége. A film az folyamatosan pörög. Hát más mutat mindig, de működik. Viszont, ahogy az időnek az energia átáramlik rajta, ez a nagy dolog. Ugyanis koherenciát kell mutasson. Tehát ahogy az időenergia átáramlik rajta, fölfelé koherenciát mutat. Ezek a geometriák, ezek a geometria alakzatok. Ez a geometria önmagában. Tehát amikor azt mondom, hogy szakrális geometria, akkor pontosan arra lehet gondolni, hogy van egy összeállító hatás, és hogy honnan ered ez az időenergia, meg miből adódik. Hát a legkoherensebb dologból, amikor a legelső gyűrű kiáradt, ezek a kis gyűrűk, toroidok több felszínű, tehát hogy több felszín van egymáson, ki tud áradni nagyon nagyra, ez a vízelem, és amikor kiáradt nagyon nagyra, a legelső, hát akkor voltak egy kis problémák. Mesélem, ez zavar ez a sistergés, vagy zörgés, vagy mi a fenőt, hogy kikapcsolom. Voltak vele gondok. Az első gond az, hogy mivel nem volt határ, nem volt korlát, nem voltak fizikai szabályok, nem volt információ magában a rendszerben, de már létrejött az első kis toroid. Kisfúri György el tudja most mesélni, hogy hogyan jött létre a kis toroid. A két teremtő, amikor találkozott. Ne, bácsi néni, két létezési hullám, vagy hogy mondjam. Mindegy. Szóval gondok keletkeztek nagyon gyorsan. A gondok pedig úgy néztek ki, hogy mivel gyorsabban tudott terjedni, mint a fénysebesség, mert szuperluminális áram, tehát nincsen benne fénysebességkorlát. Nincsen tömege. Ugye a fénysebességkorlát csak azért korlát, mert hogyha valami fénysebességnél gyorsabban haladna, végtelen mennyiségű energia kellene hozzá, amennyi meg nincs. Elvileg. De hogyha valaminek nincsen tömege, akkor bármekkora sebességgel haladhat. Főleg akkor, ha a kezdő kiinduló állapot is nagyon nagy sebességű volt. Meg mihez képest, hát nincsen referenciapont, vagy most mihez képest gyors. A végtelen? A végtelen az végtelen. Szóval, amikor az első létrejött, akkor időellentmondást okozott. Hát például olyat, hogy gyorsabban tud haladni, mint fénysebesség az egy, időellentmondás mondjuk így, de a durvább időellentmondás az az, hogy előbb tud megtörténni, mint ahogy elkezdődött volna. Józsi előbb van ott a boltban, mint hogy el akarna menni a boltba. Lehet, hogy ez néha előfordul, de azért ez ritka. Időellentmondás. És ezek az időellentmondások még más furcsa jelenséget is okoztak, például több helyen lehetett egyszerre ott. Ő egymaga már úgy megsokszorozta saját magát, hogy ő egyedül van ott több helyen egyszerre, más állapotokban ráadásul. És az még mindig ő, nem más, az ugyanaz. Ezt nagyon nehéz így hétköznapilag elképzelni. És a nagy kérdés igazából az, hogy mi a fene okozza a differenciálódást. Tehát mi a fene okozza azt, hogy beleugrunk ebbe a kvantum állapotba, és én vagyok. Te meg te vagy. És az a visszaverődés a tudatunk. Az anyagiság az meg ennek a balos pörgése. De a tudatunk az jobbos. A lelkünk az jobbos. A lelkünk az egy nagyon erős összetartó hatást mutat, amivel kapcsolódunk sokkal magasabb dimenziós szintekhez, tehát önmagában az eredeti állapothoz kapcsolódunk. Mesélek erről egy egyszerűbb történetet, hogy még egyszerűbb lehessen az egészet elképzelni. Ugorjunk vissza, lesz benne egy kis mese is, oké. Ugorjunk vissza 4000 évet, 4500-at, ugorjunk vissza az időben. Az egyiptomiak korába. Ugye azt mondták, hogy vannak a félistenek, meg az istenek, meg a globális tudat. Amikor azt mondták, hogy ők valami gömbszerű izében hisznek, az valójában az egésznek a vége. Amikor a teljesség teljesen tökéletes formájában megnyilvánul, és onnan sugárzódik visszaverődik.
Ott valósulunk mi meg. Valahol a közepén, a szélén, vagy a franc tudja, hogy hol, valahol benne. Na jó, de az egyiptomiak úgy gondolták, hogy ezek a félistenek, ezek például Hórusz, vagy a többiek, ők hát nem annyira vannak az emberek mellett. Hórusz az emberek mellett volt, a többiek nem, ezért a mese szerint Hóruszt megölték. De hogyha megnézed a Hórusz szeme legendát, aminek én Avramenko plug, én azt mondtam, az Avramenko plug a Hórusz szeme, az energetikai jellege. Ha megnézed a legendát, hogyan néz ki, akkor stimmel a dolog. Teljes mértékben stimmel a dolog. Régóta keresik, titkosnak tűnik, nem az. Egy egyszerű dologról van szó. Szóval ott vagyunk Egyiptomban. Hórusz halott. Az istenek, pontosabban a félistenek túltolták a biciklit. Ez azt jelenti, hogy nagyon elkezdtek az emberek fölött hatalmaskodni. Azt nem véve figyelembe, hogy az emberi tudat az rajtuk túlmutat. Hiszen a teremtőtől származik. Na most itt voltak egy kis gondok, igaz, ebbe az elméletben, hogy azért az úgy, az nem fair, vagy hogyan mondjam. Ezt a globális tudat érzékelte. Nem tudom hogyan, meg nem mondom, érzékelte. Ennek hatására kicsit megrázta magát, és a félisteneknek a hatalma már nem volt akkora, mint korábban. Viszont, hogy az embereknek adjon valami iránymutatást, útmutatást, ezért egy lézerszerű sugár jött létre a globális tudatban, a hatalmas nagy gömbben, hogy így el tudod képzelni. Nem gömbez, inkább fraktálnak a külső széle, de ez most mindegy. És egyetlen egy erős energiahullám létrejött, fókuszálva arra a területre, ahol Jézus megszületett. És ő azt mondta, hogy a teremtőtől származik. Nem azt mondta, hogy a félistenektől, vagy az istenektől, vagy ettől attól, azt mondta, hogy a teremtőtől. Hello, bello. Azt jelenti, hogy a globális tudat egyből kapcsolódva, direktbe, oda, onnan, oda. Tehát a sugár, az összekötő kapcsolat az megvolt, és így próbálta formálni az embereket, és elmesélni nekik, hogy a realitás az mi lehet körülbelül. Nem mondta, hogy templomokat kell építeni. Nem mondta, hogy hinni kell neki. Példabeszédeket tartott. Például azt mondta, hogy ha lenne egy mustármagnyi hited, és azt mondanád a hegynek, hogy jöjjön ide, akkor a hegy ide jönne. Na most ezt még most is nehéz értelmezni, nem hogy akkoriba. Tehát, hogy de próbálta elmondani, hogy ez az egész realitás tulajdonképpen holografikus rendszer. Ennél bonyolultabb. Mert az egyel magasabb dimenzió szinten, ha számolunk a negyedikkel, mint ahogy az energia is kinéz, akkor ott már halmozottan komplexebb dolgok, bonyolultabb dolgok vannak, mint itt. Mint egy árnyékvilág ez. Tehát, mint hogyha csak egy háromdimenziós tárgynak az árnyékai lennénk. Akkor a komplexitásbeli eltérés. Hogy értsd. Óriási az eltérés. Az 5. dimenzió környékén, ahol már az Istenek szintje van, ők következő dolgot tudják összehozni. Ezt indiaiak számolták, indiai matematikusok, a matematikában nagyon jók az indiaiak. Lehet, hogy másban nem, de matematikában piszok jók. És kiszámolták azt, hogy milyen lehetőségek lennének, ha létezne 5. dimenzió. Ott világokat tudsz álmodni egy tudatként, és egyenként minden egyes kis bolygón lévő élőlénykének a szempontjából a realitást át tudod élni fizikailag. De tudod közben, hogy te vagy, de mégis minden egyes lénykének, tehát hogy tudod formálni a realitást a kedved szerint. Mondjuk így. És ez csak az 5. dimenzió. Oké. Most az a helyzet. Az ukrán és az orosz modellek szerint, hogy hány réteg van a fánkon című kérdés, 12 vagy 13. Hogy az mekkora komplexitás, honnan a fenéből tudjam, meg ki tudja, senki nem tudja. Borzasztó nagy komplexitás. És mi, tudjátok, hogy hol vagyunk? A középmezőnyben valahol. Alattunk is még van pár szint, tehát van lejjebb. Ezt akarom csak mondani, hogy komplexitásban, összetartásban, koherenciában van lejjebb. Ahol nem annyira tudatosak már a lények feltétlenül, és ez sok minden más is magával vonz. Erre lehetne azt mondani, hogy pokol, vagy alvilág, vagy bármi ilyesmi, de ezek még mindig realitás szintek. Ez olyan kőkemény fizikai realitás, mint ez itt. Fölfelé is, meg lefelé is.
Mázlink van, hogy itt vagyunk, csak ennyit kell mondanom. Félisten szintje se lehet rossz, lefelé nem nézegetnék. Ennyi a meglátásom a témával kapcsolatban. És hogy ez eddig mendemonda volt. Ez eddig csak legenda volt. Hogy lehet, hogy van ilyen. Lehet, hogy Kishore Györgynek igaza van. Lehet, hogy az orosz torziós térdőmodell tényleg jó lehet valamire. Csak az a helyzet, hogy amikor egy ilyet látsz, és kipróbálod, és meggyőződsz róla, hogy van, akkor látod azt, hogy van. Tehát amit most elmondtam, mesét, és a matematikával összekötöd, hát akkor az van, hogy van. Na nézzük ezeket a lökés hullámokat. Így is leve látszik valamennyire, de ha megfogom a csövet, akkor nagyon szépen látszik, hogy ténylegesen a vízből halad visszafelé, és hogy a teljesítményszint felvétel tényleg nem változik. Ott van 12,1 volt, látod? Tehát tényleg ez van. Most mondhatnád, hogy jó, hát ez nem jelentősen világít, ami igaz. De akkor sem változik a teljesítményszint felvétel, ez meg fogyaszt. Most a hagyományos elektronikai elképzelések szerint, de ha még ez nem lenne elég, akkor itt a vízbe beleugattam csak egy ilyen kis piros kábelkét, és akkor rajta van egy ilyen ledes lámpa. Látod, nem nagyon világít, de szélét fogom direkt egyetlen egy érintkezőre rá, és csak így megfogom kicsit közelebb, nincsen rajta semmilyen kapcsoló, látod, nincsen benne elem, semmi ilyesmi, erősebben megfogom, akkor már jól világít, és a konduktív testhez hozzáérítem például fémmosogató kagylóhoz, akkor még igencsak jelentősen világít, viszont a teljesítményszint felvétel még mindig nem változott meg úgy, hogy a cső is ugyanolyan fényerővel világít, mint korábban, és az égő is. Tehát amikor azt látod, hogy ez van, és azt látod, hogy hát tényleg átmegy itt a lökés hullám, és tényleg úgy működik, hogy a Roland gyerek mondja, hogy visszaverődik, mert így nem működik. Ha megfogom, akkor már működik, nincs itt semmilyen kapcsoló, meg semmi ilyesmi, látod? És ha ezt kipróbálod otthon, egy szeloncsövet vásárolva, például, bárhol be lehet szerezni, akkor látod, hogy ez van. Tehát amit most elmondtam, mesét, értsétek. Ez azt jelenti, hogy a vallásokat és a technológiát össze lehet kötni. Ilyen egyszerűen. Hogy látod azt, hogy nem csak az van, amit nem látsz, hanem hogy a kvantumfizikai modellek helyesek, a torziós téridő modell helyes, és a vallásoknak is igaza van. És ezt, hogyha összekötöd, és megérted, hogy honnan származunk, akkor van esélye az emberiségnek. Egyébként nincs. Nincs az a politikai párt, nincs az a pénzmennyiség, nincs az a vezető, nincsen semmi ilyesmi, aki tudna rajtunk segíteni. Senki és semmi. Ha mi nem oldjuk meg, akkor nem oldja meg senki és semmi. Augusztus 20-án ennyi meglátásom van a történettel kapcsolatban. És egyébként akkor például Newtonéknek igaza van, amikor azt mondja, hogy a toroid, a tórusz, amiről beszélek, annak a felszíne mágneses. És én mondtam, hogy nem mágneses, nincsen benne mágnesesség a lökés hullámokban, de ez nem igaz. Majdnem tévedtem. Majdnem. Igaz is, meg nem is. Mert a tórusz felszíne az energia hurok. Loop. De a mágnes is az. A mágnesesség is az. Ahogy tényleg lehet látni azt, hogy anyagból keletkezik, van egy bomlása, ami elbomlik akár. Ahogy energiatérbe helyezem, mágneses lesz az anyag, és sokkal tovább kitart, mint előtte. Pedig akkor már nem kap energiát, akkor már csak mágnes. Az tényleg a mágnesesség önmagában idő-energia loop. Megtartja időben, hogy ne bomoljon el annyira. Attól függ, milyen erős ez a loop. Ha nagyon erős, akkor a mágnes sokáig kitart. Időben is. Ha gyenge, akkor meg nem. Na szóval a hullámgenetikának a magyarázatán sikerült összerakni, talán remélem sikerült. A különböző vallásoknak az elveit is. Matematikai modelleknek érdemes utána nézni, hogy a 4D-be, 5D-be hogyan valósul meg. Nem csak rámondani spirik. Mert az szép dolog, hogy elképzeltek valamit, tök jó, de nézzetek már utána, hogy tényleg hogyan néz ki. Tehát, hogy ennyi a sztori. Ennyi. És lehet, hogy itt-ott még vannak benne hiányosságok. Például én sem tudom megmondani, hogy lehet a végtelenség ezt így erősíteni. Vagy bármilyen elképzelés van ezzel kapcsolatban. Hogyan lehet megoldani nagy távolságú kommunikációt? Még pontosan nem tudom.
Ezeket mind ki kell kísérletezni, mind rá kell jönni. Ez ilyen játék. Na, Krisztián Lehocki, szia Roland, már használom a mátrixokat, kérdés, ha vizet programozok, ízesíthetem, vagy elrontja a struktúrát? Gondold át, hogyha találkozik egy inverse hullámmal, és az inverse hullám csak az anyagmintát tartalmazza, tehát van a hullámgenetikai mátrixod, igaz? Az egy anyagmintából ered. Van benne mondjuk még málnaszörp a vízbe, akkor változik ott valami. Hát, hogyha visszaverődik, akkor egy koherenciát fog mutatni, tehát ha málnád, az lehet, hogy még málnaszörpösebb lesz, még erősebb lesz az íze a málnaszörpnek. Ezt el lehet képzelni, ki kell próbálni, de gyanítom, hogy így kéne lennie. Azon kívül viszont még a mátrixok is benne lesznek, tehát nem egy rossz ötlet. Alapvetően egy egész jó ötlet. Próbáld ki. Rosszat nem csinálsz vele, az biztos. Akkor, hogyha kerüljétek el a dekoherenciát, azt el kell kerülni. És ugye milyen borzasztó az elektromágnesesség? Most így érted? Az elektromágnesesség akkor az micsoda? Az elektromágneses hullámok az mi? Hát ez, csak vannak benne loopok. Tehát magyarul az elektromágneses hullám ugyanez, csak mennek az elektromágneses hullámok, és közben van benne egy pár csomag, amiben vannak ilyen időhurkok. Ezzel mi a baj? Hát az, hogy amiből az elektromágneses hullám kijön, antenna, tekercs, transformátor, annak az információit az időhurok tartalmazza. Ez a transformátorból jött ki. A rá jellemző anyag tulajdonságokat az időhurok tartalmazza. Rajtad meg átmegy az időhurok. És az időhurok. Tehát az időben lenyomatot fog benned hagyni. Annak az anyagét, amiből jött. És ezek most így működnek. Tehát nem az a kérdés, hogy most itt a mobiltelefon adó állomások azok rákot okoznak, vagy nem, meg milyen frekvencián. Minden frekvencián károsak az élő szervezetre. Hála a jó Istennek, a távolság négyzetével csökken az ereje. Tehát közel nem kéne hozzá menni. Távolról se jó, közelről meg rossz. Tehát borzasztó dolog. Ez egy békés, barátságos dolog, mert át tudod gondolni, hogy milyen információt visz, hogyan valósul meg, és úgy tudod alakítani, hogy ne legyen káros. De az elektromágnesességet nem tudsz csinálni. Hát ennyi meg. Nikola Tesla azt mondta, amikor a háromfázisú elektromágnesességet feltalálta, meg a háromfázisú elektromágneses generátort, meg motorokat, nem tudom, hogy borzasztó, a legrosszabb ötlet volt tőle, hogy ezt átadta az emberiségnek. Ez így. És ezzel állítják elő a 240-es hálózati áramot, az ilyen háromfázisú rendszerekkel. Szóval, hogy miért van ennyi rákos megbetegedés? Ha a kaja nem lenne elég, ami olyan, amilyen, még rátesznek a különböző kisugárzásokkal is. Tök mindegy, hogy most milyen hertz. Ott a hertz csak azt befolyásolja, hogy mennyi csomagot kapsz másodpercenként. A magas frekvenciával többet kapsz. Több időhurok van benne. Kisebb frekvenciával kevesebbet kapsz. Szóval itt csak a denzitás kérdés a kérdés, hogy mennyire káros. Senki nem tesztelte. Senki nem gondolt így bele. Kisfaludi Györgyel lehet vele beszélni ilyenekről. Ő elmondja. Hát nincsen sok ember, akinek ugyanaz a meglátása, de Nathannek már igen. Amerikában. M-Tech Industries, Amerika alakul. Sztojka Zsolt, Magyarország. Igen. Sok embernek ugyanaz a meglátása, és amikor ugyanarra a meglátásra jut mindenki, és ugyanazt látjuk ugyanúgy, akkor nincs mit félrebeszélni. Akkor azt látod, ami van. Sőt, hogyha ebben gondolkodsz így, akkor át tudod gondolni, hogy a kémiai, biológiai, fizikai folyamatok hogyan működnek. El tudod képzelni, hogy belül az atomkában ez hogyan valósulhat meg, vagy nagyban hogyan valósulhat meg, és amikor ellenőrzöd ténylegesen, hogy ez így működik-e, és azt látod, hogy igen, akkor az elmélet helyes. Ennyire egyszerű. Gondoltam, ezt így el kell mondani, kicsit ilyen szájba rágóson, de ellenőrizni kell. És nem lokális folyamatokról van szó, tehát most az egy dolog, hogy itt most látsz valamit, meg fogsz valamit, meg tapintasz, meg nem tudom, mit csinálsz.
De ami az egészet megvalósítja, az még mindig egy kvantum nem lokális rendszer. Az még mindig egy nagyon-nagyon bonyolult rendszer. Úgyhogy ha most itt valamit te tapasztalsz, és megméred és megvizsgálod, ami a nem lokalitásból következik, a nem kauzalitásból, a nem okozatiságból következik, azt itt nagyon nehéz megmérni. Arra itt nagyon nehéz magyarázatot találni. Piszok nehéz. És a videót hadd zárjam úgy, hogy ne vegyük az egészet vérkomolyan. Mert hogyha van valamilyen spirituális meglátás az egész témával kapcsolatban, bármilyen, rájöhetsz arra, hogy ez az egész hasonló, mint egy álom. És egy álmon belül vizsgálod azt, hogy az álom az miből van. Elég furcsa elképzelés. Úgyhogy mindenkinek jó kvantumozást kívánnék, jó energiahúrozást kívánnék, jó világítást kívánnék, meg homeopátiás kísérletek, meg ilyesmi, csak egyet ne felejtsetek el, akár mennyire is álomszerű a sztori, még mindig enni kell, még mindig pénz kell, és még mindig jobban szeretne az ember élni. Ha álom, ha nem álom, akkor is. Úgyhogy a hullámgenetikai mátrixokat tudom nektek ajánlani, mert féláron hozzáférhető, beszerezhető, és meg lehet arról győződni, hogy hogyan működik. Tehát ez kevesebb pénzbe kerül, mint egy kezelés Magyarországon. Jelen pillanatban 20 000 forint plusz áfáért beszerezhető, hogyha van EU-s adószámod, akkor meg még az áfa is ugrik lefelé. A jó kis 27%. Úgyhogy egyben is lehet megvásárolni, egyben érdemesebb a csomagokat megvásárolni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, jó kísérletezést, meg jó gondolkodást kívánok mindenkinek. Sziasztok!